Szombathelyen már szinte hagyomány, hogy jótékonysági koncert segíti a jó célokat. Tavaly a 100 tagú cigányzenekar műsorának bevételéből az autistákat gondozó Eső Emberke alapítványt támogatták. Idén decemberben a Csík zenekar lép fel az Agora művelődési és sportházban. A városnak fontosak az ilyen rendezvények, mondta el Nemény András polgármester, aki saját keretéből is támogatja 200 ezer forinttal a koncert kedvezményezettjét, a Zseboroszlán alapítványt. Az elmúlt években a segítés városa sokszor elhangzott, és azt gondolom, hogy a jó célt azt mindig tovább kell vinni, és ezért aztán polgármesterként nekem ez célom is, hogy hagyományteremtő szándékkal akár minden évben újra és újra megrendezünk olyan eseményeket, amik a város fontosnak tart. A koraszülöttek támogatása az pedig abszolút egy olyan cél, amit fontosnak tartunk. A koncertre 1000 embert várnak, minden eladott jegy árából 500 forintot juttatnak a Zseboroszlán alapítványnak, amely egy korszerű lélegeztetőgépet vásárol majd. Azért csodálatos, mert nem kell tubust helyezni a légcsövébe a gyereknek, ezáltal az ember megóvja a tüdejét. A Markusovszki kórház koraszülötteket ellátó osztályán ugyan már több ilyen készülék is működik, de nagy szükség van egy újabbra. Azért lenne nekünk nagyon jó, mert egyre kisebb súllyal maradnak hál' Isten életben a gyerekek, és egyre inkább fontos lenne, hogy ez a lélegeztetett időszak, ami sajnos nem kivéthető a kicsi koraszülöttek esetében, ez minél kevéssé komoly sérüléseket, maradandó károsodásokat okozon az ő szervezetükben. A jótékonysági koncert Kossuth díjas fellépői és az előzenekar is meghatározó élményt ígér. Idén a népzenei vonalat választottuk, ezen felül még a Csík zenekar előtt lesz egy szintén népzenei zenekar, aki fiatalokból, gyerekekből áll, ők nem más, mint az Z-generáció. Szervezőként a Magyar Zenei Kulturális Alapítvány a koraszülöttek ellátását segítő Zseboroszlán mellett idén is támogatja majd a szombathelyi zeneiskolát, amelynek vonós szekciója kaphat hangszereket a jótékonysági koncerthez kapcsolódóan.